Sziasztok! Én Nelly vagyok, és tudom, hogy egy kissé lemaradtam a videózásból. Nem volt sok kedvem csinálni videókat, de majd talán jövőre több lesz, igyekszem. Meg plusz a tanulás, karácsonyi előkészületek, meg ilyesmi. Ezért nem tudtam csinálni, de viszont most igyekszem majd többet csinálni. De hát most nem is semmi eszembe, de igyekszem majd mindenféleképpen több videókat csinálni. Majd egyszer megpróbálok Charlie videót csinálni, mikor nem lesznek itt a szüleim, mert az kicsi ijesztő. És na szóval megpróbálok egy pár videóval többet csinálni, de most nem tudom, hogy mit csináljak majd, talán legközelebb. De addig is ti már mindenkinek megvettétek ajándékotokat? Én már nagyjából. Hát, és ennyi. Szóval majd lesznek Charlie videók, Minecraft videók, Cleverbot videók, és még sok más. De addig is jók legyetek, sok ajándékot, és csuma!